fenn volt egy csillag. Hát azt le kell onnan venni. Éljenek a diákok, éljen a forradalom, akkor már minden szöveg ment. Avanti ragazzi di Buda, avanti ragazzi di Pest, studenti, braccianti, operai, il sole non sorge più ad est, abbiamo vegliato una notte. Mentőautóból szállt ki, és akkor kapta a sorozatot. És világosságot csináltunk magunk körül. Elsősök voltunk, mi a kémia tanszéken tartottuk az úgymond forradalmi gyűlést, és ott döntöttük el, hogy kokárdát vesznek a lányok és kitűzzük, és gyülekező a Műszaki Egyetemen az alatt, az erős egy hónap alatt, hogy még azért meg sem nagyon ismertük egymást, hogy ki kicsoda, de az, hogy kint volt a kokárd, azban tudtuk, hogy az közénk való. A professzor úr azt mondta, hogy rendben van, de akkor viszont nekünk is ki kell menni a hallgatókkal. A célja tulajdonképpen akkor a lengyel mozgalmakkal való szolidaritás volt, ezért is mentünk mi a BEM térre. Hát ugye BEM-apónál kellett ezt a szolidaritásunkat kifejezni, ahová az összes egyetem tulajdonképpen összejött. Azt nem fogom elfelejteni, az egy nagyon szép élményem marad, amikor odaértünk a műegyetemre, gyönyörűen felsorakozva rengeteg hallgató, rengeteg fiatalember, és akkor előlépett a Dönci, és a mellemre tűzött egy kokárdát. Óriási taps volt ettől, és én nagyon meg voltam hatva, és ahányszor eszembe jut, annyiszor vagyok meghatva ettől. Munkahelyeken akkor volt a munka vége, és a munkahelyekről tódult a töménytelen mennyiségű ember nézni, hogy a diákság mit csinál tulajdonképpen, és ezeket a kivágott vöröscsillagos címereket viszont az ablakokba fönt egyszerűen fogták és gyújtották meg az emberek, és éljenek a diákok, éljen a forradalom, akkor már minden szöveg ment. Avanti ragazzi di Buda, avanti ragazzi di Pest, studenti, braccianti, operai, il sole non sorge più ad est. Aranyos jópofa orvostanhallgató lányoknak, azt se tudom, hogy hányad évesek voltak, de ahogy kifért torkó, ott üvöltözik, vesszen az ábó. Hát azért azt előtte egy nappal még, ha valaki mondta, az megismerkedett valamelyik pincehelyiséggel, és akkor hát így eljutottunk, már szürkület lett a parlament elé. És ez a forradalomnak tulajdonképpen a lényege, hogy végül is senki nem tudja, hogy honnét indul el egy ötlet, egy gondolat, egy továbbvivő, egy előre vívő gondolat. Itt se lehet tudni, hogy ki vetette fel először azt, hogy hallgassuk meg Nagy Imrét. Ugye Nagy Imrét a kormányba, akkor ott már ez a skandálás ment. Októberben ugye elég hamar este van. És valószínűleg talán ez lehetett az oka annak, hogy föltűnt, hogy ég a vörös csillag fönn a parlament tetején, és elkezdte az ott földgyülemlett tömeg skandálni, hogy oltsák el a csillagot, és ez egyre hangosabban, egyszer csak elaludt a csillag. Hát őrült ováció, az első olyan, amit a hatalommal szemben a forradalmi nép el tudott érni. Leoltották az 5. kerületben az összes közvilágítást. Minden teljesen sötét lett, koromsötét lett. Hát szóval rettenetes érzés volt ez úgy hirtelenjében.
Na most, ha láttátok volna azt, hogy ez a fegyelmezett tömeg, mert tömeg, nyugodtan lehet mondani, de mindenkinél volt valami újság, vagy papír, vagy röplap, vagy bármi. És mindenki meggyújtotta ezt az újságot, röplapot, papírt, és világosságot csináltunk magunk körül. Avanti ragazzi di Buda, avanti ragazzi di Pest, studenti, braccianti, operai, il sole non sorge più ad est. Simone Weil fogalmazta meg, hogy a megaláztatásra adott válaszban az ember valódi színvonala tűnik elő. És én azt gondolom, hogy 1956-os forradalom egy kicsit értelmezhető úgy is, hogy ott a magyar nép a megaláztatásra adott egy választ. Megjelent Stalin, Iosif Vissarionovich Stalin. Addigra oda vontatták. És például a Sztálin szobor ledöntése is egy olyan szimbolikus esemény, ami a forradalmakhoz mindig erősen hozzá kapcsolódik, a múlt vagy a gyűlölt rezsimnek a szimbólumainak a ledöntése, ahogy a francia forradalomban Bastille, itt ez a szobor szimbolizált nagyon sok mindent. Úgy feküdt, hogy dél felé volt a feje. A bajuszom oda volt írva, hogy WC, pesti rikkancsok jellegző stílusába. Na, gyorsan, menj az a sor, mindenki csak egyet köphet rá. Voltak akkor már, akik nagy kalapáccsal puffolták, szedték szét, és hát akinek jutott egy darab, hát biztos, hogy szép emlék. Avanti ragazzi di Buda, avanti ragazzi di Pest, studenti, braccianti, operai, il sole non sorge più ad est. Fenn volt egy csillag. Hát azt le kell onnan venni. Így is történt, hogy fölmentünk, és a harcias pártitkár puskával a vállán nem akadályozta meg ezt a borzalmat, hogy az internacionalista jelképektől megfosszuk az egyetemet. Egy aranyos kis cimboránk, barátunk, a Cabarka volt az, aki felfegyverkezett, és ő nagyon jól is festett géppisztollyal a nyakába, és ő állt a kapuba. Akkor a Dönci, Arka Dönci volt az, aki irányította a kísérleti állatok levágását. Mert akkor még ugye nem úgy volt, hogy nem volt állat benne az egyetemen, hanem egy istálóban 20-25 marha, másik istálóban 20-25 ló, millió sertés, birka, minden, és akkor a menzán viszont őrült nagy főzőcskézés volt, megvittük át a nyers húst a Péterfé kórházba, és gyógyszert, kötszert, egyebeket hoztak onnan. Sognando quest'alba di ottobre, quest'alba dei giorni ungheresi. Nagykörúton, a Horváth Mihály tér magasságában, fehér köpenybe volt, mentőautóból szállt ki, és egy sebesülthöz ment a Tatai Zoli, és akkor kapta a sorozatot. Ő akkor fehér köpenyt vett valahol magára, és elment mentőzni, és bizony az első éjszakán már kapott egy olyan sorozatot, ami hát pillanat alatt végzett vele. A sebészet tanszékére arra a kisállat asztalra fektettük le a Zolit, és ott volt tulajdonképpen, ez volt a úgynevezett ravatalozó helye neki. Hárman voltunk, akik összeácsoltunk egy koporsót a Zoli részére, és az élettan és a kémiai tanszék beugrójába ástunk egy megfelelő helyet, ahova el lehetett temetni. Urbányi prof valamilyen úton módon értesítette a szüleit, és tudtuk, hogy egyetlen gyerek volt a családban. Egy-két nap múlva jöttek, és aztán amikor tönkrement minden, akkor lett fölvéve a földből, és akkor elvitték, és tisztességesen eltemették. Avanti ragazzi di Buda, avanti ragazzi di Pest, studenti, braccianti, operai, il sole non sorge più ad est.
rossi con i carri armati, i carri ci schiaccia le ossa, nessuno ci viene in aiuto, il mondo è rimasto a guardare sul rolo della fossa seduto. Avanti ragazzi di Buda, avanti ragazzi di Pest, studenti, braccianti, operai, il sole non sorge più ad est. Ragazza, non dire a mia madre che io morirò questa sera, ma dille che vado in montagna e che tornerò a primavera. Camerata con il fucile, torneranno a suonare le fonti, allora serrate le file che noi scenderemo